2011 végén néhány pesti bringás elhatározta, hogy véget vet a fővárosban tomboló kerékpárlopásoknak. Műholdas jeladóval szereltek fel egy kerékpárt és hagyták, hogy ellopják az utcáról. A következő nyáron már több tucat bűnözőt juttattak rendőrkézre. Több ezer bringás támogatásával más városokban is megkezdődött a bűnözők ritkítása. Filmünk megjelenése idején már több mint 40 000-en követik a tolvajkergetőket Facebookon, és több mint 1,5 millióan látták korábbi filmsorozatunkat. Csaknem másfél év telt el azóta, hogy előző sorozatunk végén búcsút vettünk nézőinktől. Mielőtt a folytatásba belevágnánk, nézzük, mi történt a tolvajkergetőkkel és a tolvajokkal azóta. Az első sorozatban bemutatott bűnözők köszönik, jól vannak, legtöbbjük ellen még vádat sem emeltek az elmúlt 1-1,5 év alatt. A monori Vidák Attila és társa ellen felfüggesztették az eljárást, mert Ausztriában börtönbe kerültek. Angyalföldi kollégáik Rózsa László és Csébi Alex még 1 évig szabadlábon fosztogattak, csak akkor kerültek előzetes letartóztatásba, amikor olyan súlyosan bántalmazták egy áldozatukat, hogy az hetekig élet és halál között lebegett. Abban az ügyben, amelyben mi elkaptuk őket, azóta sem történt se vádemelés, se bírósági tárgyalás, de legalább rács mögött várják a sorsukat. Hasonlóan járt a csecsemőjét bedrogozó Varga László, akinek már elfogása idején is börtönben kellett volna lennie. Kádár Dénes, az orgazda is élvezi a szabad levegőt, és bárki láthatja őt a Rádai utcai Red Caféban, ahol pincérként dolgozik. Ugyan 2013 nyarának elején több mint 1 évvel lebukása után vádat emeltek ellene, de bíróság elé még mindig nem kellett állnia. Ugyanez történt a 3-szor is lebuktatott Antal Jánossal, aki azóta is vígan lopkod. Bukta József a Sziget-Szentmiklósi orgazda üzletei zavartalanul működik. A nála megtalált Merida Dual Trust kerékpáron azóta sem végezték el az általunk javasolt anyagvizsgálatot, hogy kiderüljön, mi volt az a sorszám, amit a rendőrök érkezése előtt septiben kireszelt az alumíniumvázból. Mi több, semmiféle más vizsgálat hírét sem hallottuk, mintha ez a lebukás meg sem történt volna. Jermi Ferencnek és tettestársának, Váradi Károlynak sem kell tartania attól, hogy hamarosan rács mögé kerülnek. Jermit mindössze 1 hónap után kiengedték az előzetes letartóztatásból, hadd építse bűnözői karrierjét, harmadik társuk kilétére sosem derült fény. A csali kerékpárt Angyalföldről ellopó, s magát becsületes megtalálónak beállító Nagyszabolcs ellen a rendőrség szinte azon nyomban megszüntette a büntető eljárást. A döntés ellen fellebbeztünk, és az ügyészség utasítására a nyomozás folytatódott, és mind a mai napig folyik, már több mint 1 éve. Állítólag történt vádemelés Juhász István és Faragó Mihály ellen is, akiket a 9. kerületben kaptunk el. Mindannyiunk kedvence Imre Krisztián és Becses családja is köszöni, jól van. A hatóságok nem zavarják őket kiterjedt bűnszervezetük működtetésében. A ház udvarán továbbra is naponta jönnek-mennek a lopott kerékpárok, robogók, autófeltörésből származó laptopok, telefonok. Akinek nem tetszik, költözzön el a környékről. Vidéken szerencsére gördülékenyebben mentek a dolgok. A 2 vecsési bűnözőt, Raffael Csabát és Góman Sándort gyorsított eljárásban ültették le 1 évre. Román üzlettársuk sorsáról semmit sem tudunk. Filmünk megjelenése idején már ismét szabadlábon boldogítják Vecsés és környéke népét, legalábbis, amíg újra le nem buknak. Hasonlóan példás gyorsasággal dugták rács mögé Debrecenben Nagy Zoltánt, aki szintén 1 évet kapott, és mostanra már ő is letöltötte. Augusztus 20-án 2 társával, a tavalyi sorozatunkból szintén ismert Nagy Richárddal és Balogh Sándorral megtámadott, brutálisan összevert és kirabolt egy járókelőt, ezért ismét börtönbe került, ezúttal 5 évre, a tesókáival együtt. S mi lett a vége londoni kalandunknak, ahol a híres Bobbyk köszönés nélkül magunkra hagytak bennünket a tolvaj ajtaja előtt? Panaszt tettünk a Metropolitan Police-nál, és elküldtük nekik a vágatlan filmanyagot, amelyet a YouTube-ra töltöttünk fel privát videóként. Ám végül közölték velünk, hogy hamisan vádoljuk kollégáikat, akik szakszerűen jártak el, és a videót célzatosan úgy vágtuk meg, hogy azzal lejárassuk őket. Ezzel csak 2 bökkenő van. Egyrészt, mint mondottuk, a vágatlan videót küldtük el nekik, másrészt azt a mai napig 0 felhasználó tekintette meg a YouTube-on, vagyis bele sem néztek. Gyors és látványos eredmény csak egy ügyben ért el a rendőrség, amikor bennünket kellett cseszegetni. A tolvajkergetők 3 tagja ellen csoportosan elkövetett súlyos testi sértés és csoportos garázdaság büntette miatt indult eljárás, amiért egy Pap János nevű bűnöző azt állította, hogy brutálisan összeverték.
Hányszor halljuk, hogy a rendőröknek meg van kötve a kezük, ezért nem tudnak elbánni a bűnözőkkel. Ezek az akadályok varázsütésre megszűntek, fenyegetéssel kicsikart vallomás, meghamisított jegyzőkönyv, puhításként alkalmazott fogvatartás, bármi belefért. Hátrabincselték a kezemet, beültettek a rendőrautóba, beszállítottak a 9. kerületi kapitányságra. Levittek a fogdára. Nekem nem jutott zárka, ezért kitalálták, hogy akkor leraknak a folyosóra oly módon, hogy kapok egy széket, és a kezemet ilyen álló embernek is úgy kicsit úgy fölnyújtott kézzel, elérhető magasságban oda bilincselik a rácshoz. Tehát, hogyha le is ültem, akkor is így igazság szerint nem tudtam normálisan leülni sem, mindegy. És hát így tartottak 12 órát. Elvették a dolgainkat, cipőfűzőt, nadrágszíjat, egyebeket, majd bedugtak egy fogdába. A kihallgatás az érdekesen kezdődött, mivel aki elkezdte a kihallgatást, én úgy vettem észre, hogy nem igazán van tisztában a számítógép működésével, ezzel eltelt kb. Fél óra, mire sikerült neki bekapcsolni. Gyakorlatilag önmagának tolba mondott egy vallomást. Én amikor így mondtam neki, hogy hát azért az nem úgy történt, akkor amit én mondtam, azt is ő úgy fogalmazta át egyből, ahogy az úgy neki jó, és nekem nem. Nem is közölték, hogy hívhatnék ügyvédet, azt sem mondták, hogy ha nincsen ügyvédem és nincsen rá pénzem, akkor kötelesek nekem kirendelni egy ügyvédet. Egy valak papírt elém toltak, azt sem engedték, hogy elolvassam, csak hogy bökték, hogy itt írjam alá, aláíratták velem, és már vitték is tovább. Én kértem, hogy legyen ügyvédem, tehát hogy valami ügyvédet mutassanak, mert mégiscsak hát ez egy jogi eljárás. Arra többször megmondta, hogy én itt csak így húzni akarom az ő idejét, meg ugye az egész rendőrkapitányságét. Akkor odajött az állítólagos rendőrkapitány, hogy így nagyba bólogatni, hogy igen, én csak az ő idejüket húzom, és én ne ugráljak ilyenekkel, írjam alá a lapot, és hogyha nem írom alá, akkor én előzetesbe kerülök. Meg fenyegetőztek mindennel, amit csak el lehet képzelni. Megtörtént a kihallgatás, átvittek egy másik szobába, ahol leültettek egy székre, ez a szék a szoba közepén volt. Velem szemben 2 rendőr ült egy íróasztalnál, illetve egy harmadik rendőr is beállt mögém a székre. Elég nyomasztó érzés volt, azt hiszem, tehát egy ilyen keresztűzben éreztem magamat. Egyszer-kétszer tettek említést arra is, hogy ha továbbiakban se írom alá, akkor megvernek. Az egyik rendőr, aki velem szemben ült, elkezdett ilyeneket mondani, hogy na, látom, megéri, maga védi ezeket a terroristákat. Tudja maga, hogy mit csinált a Tomcat? Bombát, meg robbantani akart, meg elkezdett hasonló dolgokat mondani. Majd benyögött egy olyat, amikor látta, hogy erre egyszerűen nem válaszoltam, csak néztem magam elé, hogy na jól van, nem baj, majd most átvisszük a Gyorskocsi utcába, és majd megéri karácsonykor, vagy lehet karácsonykor gondolkodni a cigányok között. Eléggé szürreális volt, leginkább egy ilyen kényelmes szovjet, ilyen kémfilmbe illő ilyen jelenetsor volt az egész. Ekkor felállítottak, és még mikor már vezettek kifele a teremből, még megszólalt az egyik rendőr, hogy majd miért gondolja, hogy megérje védeni ezeket a terroristákat. Az ügyészséget és a rendőrséget nem érdeklik a tények. A sértett állítása szerint például ebben a szűk résben 3-an álltak egymás mellett és úgy rugdosták össze. Bordatörésre panaszkodott, ezért röntgenvizsgálatra vitték, de az sem mutatott ki törést. 11 nappal később a vizsgálatot megismételték, és akkor már hirtelen mégis el volt törve a bordája. Ez tette lehetővé, hogy a gyanúsítást súlyos testi sértésre változtassák. Egy olyan jó 20-25 perces anyag készült arról, hogy mi történt, amíg a rendőrök oda nem értek, ahogy Pap János össze-vissza magyarázgatott nekünk, akkor beült a kocsiba, kiszállt a kocsiból, rágyújtott, néha elfelejtette, hogy neki most bordatörése van, és hát nem igazán bordatöréses tüneteket produkált, ezek csak akkor jelentkeztek nála akut jelleggel, amikor már mentők is ott voltak. Most érdekes módon, mire beértünk a kapitányságra, kézen közön eltűnt a memóriakártya a kamerából. Hát persze ezt rajtam keresték rögtön, olyannyira, hogy házkutatást is tartottak a lakásomon, hát ha hazarepült a kártya, vagy nem tudom, de hát természetesen nem találták meg, és ez a kártya bizony a mai napig sincs meg. Átvittek a Gyorskocsi utcába, ott kaptam egy cellát, oda bevittek. Hát a kihallgatás után közölték, hogy 72 órás őrizetbe vesznek, és hogy kezdeményezik a
előzetes letartóztatásunkat. Hát ugye, hogy erről majd a bíróság dönt, de ne legyenek hiú ábrányjaim, hogy én a karácsonyt vagy bármit otthon töltök, ez gyakorlatilag így előre meg van beszélve. Senki nem mondott nekem semmit, hogy most mi van, mi fog történni. Amikor kérdeztem a rendőrt, aki átszállított, annyit mondott, hogy most az eljárás az, hogy 72 órára őrizetbe vettek, és utána majd a bíróság eldönti, hogy ezt a 72 órát meghosszabbítják-e 30 napig, esetleg még további 90 napig. Hát itt már elég össze voltam törve lelkileg, mivel ugye felkészítettek rá, hogy én a karácsonyt is, meg az új évet is bent fogom tölteni. Hát nem egy jó bulini egy fal közt, egy fapricsen feküdni 2 napot, tehát azért úgy az ember agyának úgy nem ez a legjobb környezet. Kaptam egy cellatársat, de már villanyoltás után egyszer csak így behoztak valakit. Ez az ember pedig elkezdett engem elég durván kérdezgetni, hogy mi történt, hogy történt, mit csináltam, többiek mit csináltak. Nem igazán válaszoltam neki, egy alap annyit mondtam, hogy hát volt valami, egy kis lögdösödés, egy kis az. Igazából ennyit mondtam neki, majd mondogatta, hogy hát jó, ez csak, hogyha lehet, hogy a többiek már régen terhelődtettek rám, hogy saját magukat mentsék, és hogy valószínűleg, hogyha én nem teszek rájuk terhelőt, hanem továbbra is védem, akkor én fogom elvenni a balhét, meg hogy én nem is ismerhetem őket annyira, hogy ők már biztos, hogy már voltak kapcsolatban a rendőrséggel. Kérdeztem, hogy ezt honnan tudja, azt mondta, hogy hát mivel te elsőügyes vagy, ezért valószínűleg ez így szokott lenni, hogy belevisznek a bajba. Tehát ezért, hogyha te most terhelőt teszel a többiekre, akkor majd ezt meg fogod úszni. Csapatunk 2 tagját 2012. decemberében házi őrizetbe helyezték, azzal az indoklással, hogy szabad lábon maradásuk esetén fennáll a bűnismétlés veszélye. Fél éven át ki sem tehették lábukat a lakásukból, még a boltba sem mehettek el, persze dolgozni sem, éljenek meg, amiből tudnak fél éven át. Csak nézőink adományainak köszönhetik, hogy nem mentek tönkre. A cél egyértelműen a tolvajkergetők ellehetetlenítése és a csoport tagjainak megfélemlítése volt. Mindehhez az aljassághoz a bíróság is segédkezet nyújtott. A kerékpárlopás közben videóra vett Pap János ellen persze hiába is várjuk a hasonló fellépést, ahogy Bukta József, úgy a neki dolgozó tolvaj ellen sem szabad hatékonyan eljárni. Szóval átszállítottak a bíróságra, ahol, ha jól emlékszem, akkor maga az ügyész, aki ezt az egészet kezelte, nem is volt jelen, hanem küldött maga helyett egy űrgét, aki gyakorlatilag akkor lehetett volna csak mondjuk úgy lazább, ha fölteszi a lábát az asztalra, és így gyakorlatilag így nézett bele a vakvilágba, hogy azt se tudta, hogy most ez így milyen ügy, ő el se olvasta, igen, kérik a házi őrizetet, és azt így rendeljék el. A házi őrizetünket egy nagyon kurtán furcsán rendelték el, ugyanis a bíró mindössze annyit közölt, hogy őt nem érdeklik az ügynek a bizonyítékai, nem érdeklik a tények, pusztán azért, mert alapos gyanú fennáll, ezért fog bennünket kényszerintézkedés alá helyezni. Na most ebben az érdekes, hogy a Strasbourgi Emberi Jogi Bíróság már több elmarasztaló ítéletet hozott Magyarország ellen, és nagyon-nagyon súlyos milliókat kellett kártérítésként kifizetni az államnak azért, mert gyanúsítottakat ilyen érveléssel helyeztek előzetes letartóztatásba, illetve házi őrizetbe. Na most ebből az egyik legfontosabb ilyen irányadó ítélet az 2005-ben született, egy Oschwart versus Magyarország az ügy neve. Na most ez annyira nem érdekli a magyar bírói kart, hogy ennek a fontos ítéletnek a mai napig nincsen magyar nyelvi fordítása. Hát természetes egyből megkaptuk a házi őrizetet, amiben az volt a vicces, hogy nem a bejelentett lakcímemre rendelték el, hanem nagyanyámhoz, amiben az volt a vicces, hogy én alapvetően nem laktam ott. Tehát így egy ilyen, gyakorlatilag olyan, mint hogy valakinek azt mondanák, hogy van valahol egy raktárad, és akkor most élj abban. Az, hogy munkád, meg kajád, meg a villanyszámot, az ilyeneket miből fizeted, azt nem tudjuk. Oldjad meg, ez a te polgári kötelességed, és hogyha ezt te nem tudod teljesíteni, akkor te egy bűnöző vagy. Éjszaka, amikor már megint villanyoltás volt, egyszer csak bejött egy rendőr a cellámba, hogy akkor őken most visznek el. Gyorsan felöltöztem, összekaptam a szókunkomat, mondta, hogy cuccoljak, majd visznek el. Levittek a földcentre, és ott közölték, hogy szabadítanak. És így hajnali 2-kor visszakaptam a dolgaimat. Többek között
túlnyomó rész, mert például a telefonomat azt fél év után adták vissza, és így kiengedtek az utcára, így hajnali 2-kor, pénz meg minden nélkül. A házi őrizetet még minden kényszerintézkedést határozott időre rendelnek el, ugye bírósági határozatban kell ezt a határidőt megállapítani, és ha ez a határidő eltelik, általában 30, 60 vagy 90 nap, akkor vagy egy újabb hosszabbító határozatot kell hozni, vagy pedig automatikusan megszűnik a kényszerintézkedés, tehát az illetőt szabadlábra kell helyezni. Na most április 21-én lejárt a határidő, ennek ellenére a rendőrség közölte velem, hogy ha elmerem hagyni a lakást, akkor továbbra is le fognak tartóztatni, hiszen ők úgy gondolják, hogy fennáll a házi őrizet a határidő letelte ellenére is, és hogyha nincsen határozat, akkor várjak türelmesen, amíg majd kézbesítik. A rendőrök segítettek papnak hihető vallomást is összeeszkábálni, folyamatosan tájékoztatták arról, hol sántít a meséje, hol mond ellent a kamerafelvételeknek. Januárban behívtak szembesítésre a pap Jánossal, ahol amikor megkérdezték tőle, hogy felismer-e engem, már láttam rajta, hogy valami nem stimmel, nem tud hova rakni. Elkezdett össze-vissza hazudozni, kb. 30-40 percig bonyolította a történetét, már 4. meg 5. támadóról is beszélt, közben a kihallgató rendőr folyamatosan figyelmeztette, hogy hol tért el az előtt a decemberi vallomásától, majd végül, mikor már össze-vissza bonyolította a dolgot, a jegyzőkönyvbe annyi került, hogy ő igen, felismer engem, mint támadót. Sajnos ott bukott meg ez a dolog, hogy a Tomcat tanácsára én vittem magammal egy diktafont erre a szembesítésre, és az teljes ott elhangzottakat fölvettük. A tolvajkergetők ellen rekordidő alatt emeltek vádat, és az ügyészség letöltendő börtönbüntetést kért rájuk Pap János állítólagos bántalmazása miatt. A bizonyíték a bűnöző állítása, néhány meghamisított vallomás és egy olyan látlelet, amely csaknem 2 héttel az állítólagos verés után keletkezett, és ellentmond az aznap elvégzett vizsgálatok eredményének. A durva jogsértések miatt a Strasbourgi Európai Emberi Jogi Bírósághoz fordultunk, ez azonban hosszú évekig fog tartani. Most arra várunk, hogy a tisztelt bíróság végre kitűzön tárgyalást, és ott végre tisztázhassuk azokat a hazugságokat, amelyeket egy bűnöző összehordott. Nem sok bizonyíték áll a vád rendelkezésére, ennek ellenére nagyon pedáloznak, hogy bennünket letöltendő börtönbüntetéssel sújtsanak. Hát sejtjük, hogy mivel érdemeltük ki, nyilván van benne egy kis politika, van benne egy kis kenőpénz, van benne egy kis gyökérség. Hát ez így működik Abszurdisztánban. Az eljárás elképesztő részleteiről még órákig beszélhetnénk. Például, hogy a bűnöző Pap János által állított több percig tartó bántalmazásnak nyoma sincs a látlelet szerint. Feltehetnénk a kérdést, hogy miért tagadta meg a rendőrség a helyszíni rekonstrukciót, ami mindenre fényderített volna. Az ügyészség sorra utasítja el a tolvajkergetők feljelentéseit, szerintük minden törvényes és szakszerű. Biztos, hogy még évekbe telik, mire fejlemény lesz az ügyben. Addig is a tolvajkergetőket bűnözőként kezelik a hatóságok, míg a hosszú Priusszal rendelkező Pap János zavartalanul fosztogat.